Újabb húzónév hagyta ott a Jobbikot, kilépett Hegedűs Lórántné, azért, mert a posztkommunistákkal vállal közösséget a párt. Gyöngyösi Márton viszont tegnap az ATV-ben úgy magyarázta, hogy a párt múltja, tehát Hegedűsné politikai hagyatékát is beleértve, hát valójában csak egy politikai termék volt. Valóban volt egy, a politikában van olyan, hogy bizonyos érzelmekre rájátszunk, és ezt én kimondtam, hogy volt ebbe egyfajta tudatosság a Jobbik részéről, még akkor is, hogyha kimondtam azt, hogy sohasem voltunk rasszista és antiszemita párt, de az, hogy mi erre, ezekre az érzelmekre adott pillanatokban, adott esetben rájátszottunk, vagy ezzel ezt a politikában használtuk, én ezt nem tagadom. Volner János, a Mi Hazánk Mozgalom képviselője, korábbi jobbikos politikus a vendégem. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok, üdvözlöm! Mennyire volt önkéntes ön szerint Hegedűs Lórántné távozása? Ment vagy küldték? Bevallom őszintén, én minden nap vártam már, hogy az Enikőt mikor mondatják le, és arra is számítottam, hogy ő maga fog majd lemondani. Mert hogy? Egyszer azért, mert terhessé vált a személye. Enikő kiszolgálta azt a rendszert, ami most van a Jobbikon belül, támogatta a baloldali fordulatot, nézze csak meg az elmúlt időszak felvételeit, ott szerepel rajta folyamatosan, és egyszerűen a párt vezetői azt látták, hogy valóban terhes az a múlt, amely egyes emberekhez kötődő. Hegedűs Lórántné vagy akár a családja kijelentéseiből a múltban nem nehéz egészen extrém példákat találni, olyanokat, amelyek a baloldal előtt sebezhetővé teszik a Jobbikot, a baloldali szavazók közeledését a párthoz megakadályozhatják. Olyan típusú kijelentésekre gondolom, mint amik most kerülnek elő rendre? Antiszemita, rasszista típusú? Egészen pontosan ilyen kijelentésekre gondolok, és meggyőződésem az, hogy Schneider Tamásék azért döntöttek így, mert nem akartak egy újabb botrányos képviselőt, nem akarták, hogy újabb és újabb felvételekkel tematizálni tudják a közbeszédet ezekkel a lejárató jellegű felvételekkel, ezekkel az antiszemita jellegű felvételekkel, és meggyőződésem az, hogy ez áll a háttérben, és ugyanúgy meggyőződésem az is egyébként, hogy bár Hegedűs Lórántné most nem beszélt arról, hogy vissza fogja adni a parlamenti mandátumát, vagy sem, nekem meggyőződésem, hogy vissza fogja adni a parlamenti mandátumát, és abban is biztos vagyok, hogy fölkínálnak majd neki a párt alapítványnál egy kellően jól fizető beosztást, amivel kompenzálni fogják az őt ért anyagi hátrányokat. Ezeket ugye nem csak azért mondja, mert önöknek volt egy személyes konfliktusuk, mert nem önnek, hanem a Mi Hazánk Mozgalomhoz tartozó képviselőknek. Hegedűs Lórántné nagyon komolyan gátolta azt, amikor önök szerettek volna a pártvezetésbe bekerülni. Hát éveken keresztül főnöke voltam Hegedűs Lórántnénak is, meg a Jobbik jelenlegi vezetőinek. Én pontosan ismerem a gondolkodásmódjukat, és higgy el, hogy nem szoktam tévedni ilyen ügyekbe. Emlékszik talán Velkovics úr, egyszer ebben a stúdióban beszélgettünk, mondtam, hogy három olyan képviselő lesz, akinek rövid időn belül véget ér a politika. Karrierje, most jutottunk el a harmadikig. Mit gondol arról, amit Gyöngyösi Márton mondott itt az ATV stúdiójában, amivel átvezettük? Tehát azt mondja, hogy a Jobbiknak a politikai múltja az csak egy felépített patyomkin falu volt, ők csak kiszolgáltak igényeket, mert hogy volt igény egyfajta antiszemitizmus, ő valójában nem tett. Vagy most nem mond igazat, vagy akkor nem mondott igazat. Ez egy gátlástalan gazemberség, amit Gyöngyösi Márton tanúsít meggyőződésem szerint. Most hadd hozzak egy személyes példát. 2016 őszén beterjeszt a parlament elé egy olyan törvényjavaslatot, amely orosz mintára Vlagyimir Putyin elnök példáját követve ügynökszervezetté bélyegezné a soros szervezeteket. Egy évvel később ugyanez az ember már ott tart, hogy a CEU alapítójával, Teplán Istvánnal és három másik soros emberrel szervez Brüsszelben egy konferenciát. Tehát én már teljesen őszintén megmondom, azt se hiszem el, amit ez az ember kérdez. Meggyőződésem az, hogy a Jobbikban nem régen színészkedtek, Gyöngyösi Mártonnak ismerem a politikai pályafutását, meggyőződésem, hogy azok nagyon őszinte mondatok voltak, amit a zsidóságról vagy éppen Izraelről mondott. Most színészkedik, most játsza meg magát, szükségük van, és ennek a játszmának az a tétje, szükségük van a baloldali szavazókra, szükségük van erre az összefogásra, mert gondoljon bele, ha egy fővárosi kerületben, ahogy most is láthatjuk, baloldali többség alakult ki, és egy DK-s vagy egy MSZP-s polgármester nyerhet, akkor a Jobbiknak is leesik valami a zsákmányból, és ezek az emberek ezért fognak össze a baloldallal, kizárólag a zsákmány megszerzésért. És már bocsásson meg, de nekem attól azért forog a gyomrom, hogy amikor majd megtörténik az önkormányzati választáson egy
egy ilyen győzelem, akkor majd pezsgővel kocintani fognak a Jobbik képviselői, mondjuk a DK-s polgármesterre, hogy együtt összehoztuk, le tudtuk győzni a fideszes jelöltet, és a végén beültetnek egy DK-s polgármestert abba a székbe. Mert azért gondoljon bele, én emlékszem arra, amikor mi még a nemzeti radikális időkben, akár magyar gárdatagként, akár jobbikosként fórumokat tartottunk, a rendőrség állt oda, és kamerázott minket a fórumok helyszínein. Hát azok az emberek, akik most demokráciát követelnek Magyarországon, a saját kormányzati ciklusokról feledkeznek el, amikor a szocialisták kormányoztak, akkor a nyílt megfélemlítés eszközével élt a rendőrség velünk szemben, és én bocsásson meg, én ezeknek az embereknek soha nem fogom ezt elfelejteni. Mit gondolom, mennyire lehet sikeres a sorcsere a Jobbikban? Ugye most két új képviselő is esküdtett, Bencsik János néhány napja képviselő még, kisült, hogy egy olyan újságcikket publikált Jakab Péterről, amiben azt mondja, hogy Jakab Péter egy félre kommunikált zsidó tulajdonképpen, és hát az ő politikai pályafutását, vagy polgármester jelölését, ezt egy bálban elengedett szellentéshez hasonlította. Tehát ez a stílus a Jobbikban? Bencsik Jánossal kapcsolatban én akkor, amikor az első antiszemita kijelentései kijöttek a sajtóban, elmondtam, hogy ennél lesz sokkal durvább, most már az egyik ebből nyilvánosságra is került, azért gondoljon bele, hogy egy kicsúszott szellentés a bálteremben mondja ezt a képviselőtársának saját képviselő. A zsidó származásával kapcsolatban, és utána mi lesz? Egymás mellé ülnek, jó pofát vágnak, és úgy tesznek, mintha nem történt volna semmi. Tehát ezzel én azt gondolom, hogy nem lehet együtt élni. Ha most megnézi a Publikus Intézet legújabb felmérését, látható az, hogy az ellenzéki táboron belül ezeknek az ügyeknek a kiderülése azt eredményezte, hogy mind a Jobbik szavazókban, mint a baloldali szavazókban csökkent az összefogásra való hajlandóság, és látják most már egyre többen, hogy nem ez lesz a jövő útja. Ha belegondol, egy olyan helyzetben, amikor pártok összefognak, értékközösségnek kell létrejönnie. Az értéktelenség nem teremt értékközösséget. Hát valamilyen szinten ez meg is teremtődött már, nem? Dobrev Klára programjában, Európa Parlamenti programjában egy korábbi jobbikos programpontot, az európai minimálbér ötletét vetette föl. Mi ez, ha nem egyfajta értékközösség? Engem őszintén szóval az ő programjában egy valami döbbentett meg, hogy nyíltan beszélnek a DK politikusai, a baloldali politikusok az Európai Egyesült Államok létrehozásáról. A Mi Hazánk mozgalomban nemzeti politizálást folytatunk, mi egy nemzeti párt vagyunk, mi nem az Európai Egyesült Államokat szeretnénk, mi Magyarországot szeretnénk. Elsősorban Magyarországon szeretnénk rendet tenni, de mivel meghirdettük a szellemi honvédelemre alapozó politikánkat, ezért szeretnénk azt is, hogy az északi civilizációt, egész Európát a délről beáramló vegyes összetételű etikumtól meg tudjuk védeni. Meggyőződésem szerint Európa túlélését ez jelentheti. Nagyon gyors válaszra van már csak ide. Ugye önök beleszálltak a szakszervezeti küzdelmekben és a gumipari dolgozókkal, most új fordulathoz érkeztek, mi történt? Ma voltam a Hankoknak a rácalmási gyára előtt, ott is igyekszünk elősegíteni a szakszervezetek küzdelmét, 18%-os béremelést szeretnének az ott dolgozó emberek elérni, mi pedig úgy gondoljuk, hogy ha már egyszer stratégiai partnerséget kötött a kormány a Hankokkal, jelentős állami támogatást kapott, akkor igenis vegye tudomásul a multi is, hogy mélyebben kell a jövőben a zsebébe nyúlnia, jobban meg kell fizetnie a magyar munkaerőt, a Mi Hazánk mozgalomra minden magyar dolgozó ember számíthat, mindent megteszünk annak érdekében, hogy ez a béremelés bekövetkezzen. Volner János, köszönöm, hogy itt volt. Én is köszönöm önnek.